Jó, szóval akkor szeretitek a verseket. Ez annál is inkább jó, mert erre a mai foglalkozásra én is egy verssel készültem. Pontosabban Vörös Sándor egyik versét fogjuk megtanulni, utána pedig beszélgetünk róla. És kíváncsi vagyok, hogy fog sikerülni. Figyelj! Révész lánya, citerád engem híj a vizen át, várj, jövök, csak felhúzom, rigófészek papucsom. Ennyi a vers, most megtanuljuk. Elmondom az első két sort, ismétlitek, utána a második kettő. Révész lánya, citerád engem híj a vizen át. Tessék! Révész lánya, citerád engem hív a vizen át. Várj, jövök, csak felhúzom, rigófészek papucsom. Várj, jövök, csak felhúzom, rigófészek papucsom. Most egybe az egészet. Révész lánya, citerád engem hív a vizen át. Várj, jövök, csak felhúzom, rigófészek papucsom. Jó, köszönöm szépen. Akkor beszélgessünk egy kicsit a versről. Hunyd be a szemed, gondold végig a verset, és miközben végig gondolod, hunyd be Viki a szemed, azon gondolkozz, hogy hány szereplője lehet a versnek. Mesék? 2. 2 szereplője van. Ez a 2 szereplő közel vagy távol van egymástól? Viki? Közel. Nem, szerintem távol. Szerinted távol van, víz, mert köztük van a víz. Most gyerekek, milyen módon kerülnek közelebb egymáshoz? Átmegy a vízen. Átkiabál. Ki kiabál át? Átkiabál? Annyi, hogy átmegy. Átmegy a vízen. A rigófészek papucs. Vagy a lány. Na most gyerekek, itt a Viki jót mondott ezzel a rigófészek papuccsal, engem annyira izgat, hogy mi lehet ez a rigófészek papucs, mit gondoltok? Gyors. Szerintem valami olyan hogy Várjál csak. amivel gyorsabban megy. Szerintem. Szerinted mesélj Szerintem jót meg mondani? olyan rigófészek, hogy repülni lehet vele. Repülni lehet vele, jó, de jót mondtál. Tehát ez az egyik dolog, ami közelebb hozza őket egymáshoz, és mi lehet a másik? Ezzel már segítettem is, mert van még valami. Gondolj a versre még egyszer. A szél. Benne is van, benne van a versben. Hogy kezdődik? Hogy hív a citera. Citera. Hú, de jó. Zenél a citera. Tehát egyszer van a citera, ami zenél, meg a Rigófészek papucs, amivel mit lehet csinálni? Repülni. Át lehet repülni, tehát ez a vers tele van csodálatos dolgokkal. Kérek egy önként jelentkezőt, aki ezeknek a dolgoknak a tudatában még egyszer elmondja a verset. Tessék? Révész lánya, citerát engem hív át Engem híj a vizen át. engem hív a vizen át. Várj, jövök, csak felhúzom, rigófészek papucsom. Jó, Bálint, te is mondd el, mert tulajdonképpen itt a fiú az, aki repül a lányhoz. Révész lánya, citerád engem hív a vizen át. Várj, jövök, csak felhúzom, rigófészek papucsom. Jó, köszönöm. Tessék, Marci, el akarod mondani? Na mondja gyorsan. Révész lánya, citerád engem hív a vizen át. Várj, jövök, csak felhúzom, rigófészek papucsom. Engem hív. Köszönöm szépen, gyerekek, a közreműködést, nagyon ügyesek voltatok, bár a verstanulással egy pici sántítás volt, de ez abból adódott, hogy nagyon kevés idő állt rendelkezésünkre.